Ne bántsad, Boszkó. Boszkó. Nem, csak piszkálja. Hangolja a lényeg. Boszkó. Nyugi. Ügyes vagy, Boszkó, ügyes vagy. Ügyes vagy. Tomi, nézed? Most elég dobtam, mindeket elérje. Mindeket húzza. Anya, nézd meg, anya, kiskutya. Ja, kiskutya húzza a nagy kutyát. Jó vannak. Ó, Mózsi, de húzza. Ó. Mózsi nem adja. Mózsi nem adja fel. Te zépelég. Mit akar ez itt? Tiszteljék. Mózsi nem volt egy gaj, fadarabé. Ez a birtoklási vágy, persze. Az enyém akkor. Mint a kaja. Tiszteljék, Istenből. Ez olyan módisak. De most akkor hagyja magát. Persze, hát látják, ez 1,66, ez kész. Ezt látjad, na, jó van, akkor húzod. Odaadja a végig. Húzod már, kis hülye asszonyja, húzod már. Ez röhelyet, ez egész kutyát elvinni mindenestől. Botostól mindenestől. Na, megvan az öröm. Na, örülsz, bazd meg. Hát most nem. Mindeg Mózsi sem. Még ilyen nem volt Mózsi. Ilyen gajek soha nem érdekelték. Elvettem a nagykutyától, én is ilyen vagyok, engem szeressetek. Tudod a feneked, amit ő rága. Hát jó vagy. Elvettem a nagykutyától, látjátok? Direkt ez a birtoklási vágy. Boszkó, most nézd meg, milyen szépen nyugodt. Na. Valamit hall. Na most elmegyek megvédeni házat. Mózsi az akkor birtoklási. Nyújtózkodik. Mózsi még ilyet nem csinált, hogy az egy gaj érdekeltem volna. Na, húz. Szerintem Mózsi előbb megmondja. Na, most már neki is kell. Most már nagyon kell nekem. Na, ebből mi lesz? Azt menj le. Most már nagyon kell Mózsinak is. De legjobb. Hát ilyen nincs. Menj meg. Szent fogja, meglátod, Mózsi. Közel hozzá. Boszkó, vigyázz rá. Na. Most semmit nem üzel. Játszik vele. Azt mondja, húz egy kis hülye. Ez olyan szépen játszik vele. A testsúlyához képest. Húz egy kis hülye, azt mondja, egyet csapnék rajta, azt elgurulná. Tudja az. Hogy csinálom vele? Egyébként Boszkó most már kezd tisztában lenni a nagyságával. Tehát tudja, hogy mit csinálsz akkor. Tudja az. Csak ez a harabdálás, ez... Most ideges. Meg a szaga, meg a skankó. Persze. Boszkó, ne bántsad. Ügyes vagy. Ügyes vagy, Boszkó. Nagyon ügyes kutya vagy. Ügyes. Jól csináltad, jó játszottál. Ügyes voltál. Nagyon jól csináltad. Gyere, ügyes vagy. Boszkó, nagyon ügyes vagy. Persze. Boszkó az most tök ügyes volt. Nagyon ügyes vagy. Szépen játszottál, ügyes vagy. Vigyáztál Mózsira, ügyes vagy, gyere. Gyere, meg is simogatlak. Boszkó, gyere, megsimogatlak, gyere. Gyere, ügyes vagy. Gyere, ügyes, nagyon ügyes vagy. Igen. Ügyes voltál, nagyon ügyes voltál. Ügyes vagy. Ó, gyere. Nagyon ügyes voltál. Nagyon ügyes vagy.